Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, jön-e, fog-e jönni, akar-e tőletek bármit. Úgyhogy ez a mai videó témája. Úgyhogy kezdjünk is neki, lássuk, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi szituációjáról, hogy van ő, mi van vele. Mi van vele? Wow, hát ő most egy nagy átalakuláson megy keresztül. Biztos, hogy hatnak rá a jelenlegi nagyon erőteljes energiák, mert itt azt mutatják, hogy ő tényleg egy gyökeres változáson megy keresztül. Akár az is lehet, hogy az ő eredetéhez, a gyökereihez lenyúlóan történik meg ez a változás, tehát hogy a gyerekkoráig visszanyúlóan történik meg benne ez a változás, akár a gyerekkorában tanult sémáknak, mintáknak a feldolgozása is folyamatban lehet. De megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg, hogy mi áll kapcsolatosan. De nézzük akkor a halált, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban. Lehetséges, hogy itt, mivel ilyen nagyon nagy átalakuláson megy keresztül, ő benne sok félelem is van, vagy féltékenység is lehet. Például az amiatt, hogy veled mi van, fél attól, hogy te mennyire veszed a szívedre a köztetek kialakult jelenlegi szituációt, és az ő átalakulási folyamata miatt. Ez persze ő nem biztos, hogy érzi, hogy ő átalakulóban van, azt érzi, hogy valahogy nem úgy mennek a dolgok, ahogy ő szeretné, nem az történik, amit ő akar, állandóan közbe jön valami, állandóan figyelmezteti őt valamire, amit ő nem csinált, meg pedig máskor szokott, tehát ez legfeljebb így tud megnyilvánulni, és ő például ebből kifolyólag gondolhatja azt is, hogy veled kapcsolatosan is vannak ilyen elmaradásai. De megnézzük, hogy mit jelent itt az utazás, hogy hová, milyen módon történik itt a változás. Az ő... Hát nagyon gyakran történhet olyan, hogy őt emlékeztetik mondjuk a kötelességére, emlékeztetik arra, hogy ő neki milyen feladatai vannak egy-egy kapcsolódásban, és ez lehet akár munka is. Minden esetre olyan, mintha őt emlékeztetni kellene, mert hogy magától, mint ahogy mondtam az előbb, így elmaradnak, elfelejtődnek dolgok, amik régen mentek. De ez mindig azzal függ össze, hogy az ő pillanatnyi gondolatvilága, érzelmi világa, az valami nagy változáson megy keresztül, és nincs energiája arra, hogy úgymond a kevésbé fontos dolgokkal foglalkozzon, már pedig a hétköznapi dolgok megélése, amikor a lélek átalakul, az igazán eltörpül mellette. Tényleg higgyétek el, hogy így van, mert hogy különben nem tudna az ember átalakulni, hogyha ugyanolyan intenzitással figyelne a hétköznapi dolgaira is.
és egyszerűen csak úgy történnek vele az események, és időnként ráeszmél, hogy ja, ez is történt velem, ja, az is történt. Na, ilyenkor van az, amikor ilyen nagy belső változásokon megyünk keresztül, és akkor egyszer csak azt vesszük észre, hogy ja, de hát miért ment el a kolléganőm? Ja, de hát miért így alakultak körülöttem a dolgok? Azért, mert ennek a kivetülése jelenik meg a külvilágunkban. Na, megnézzük akkor, hogy hogyan gondol ez a szeretett kedves a nézőre, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, mit gondol a nézővel kapcsolatban ez a szeretett személy, milyen gondolatok vannak benne, mit gondol. Mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban? Hát nagyon értékesnek lát téged, ez kétségtelen. És azt is mondanám, hogy elképzelhetőnek tartaná azt köztetek, hogy legyen valamilyen kapcsolat, és nagyon értékes lenne számára az a kapcsolat, ha nem volna ott a ha. Mert van itt egy ha, és nem tudom, hogy mit jelent, úgyhogy rá is kérdezünk, hogy mi ez a kevés pénz itt, vagy mit tudhatunk meg erről a kevés pénzről. Azt mondtam az előbb, hogy átalakuláson megy keresztül, és úgy látom, hogy ez a ha, az abban nyilvánul meg, amiben ő átalakulóban van. Tehát, hogy ő nagyon szép gondolatai, nagyon szép véleménye van a veled kapcsolatban benne, ugyanakkor valahányszor eljut ide, ez egy berögzült séma lehet benne, valahányszor eljut oda, hogy mondjuk elkezd ábrándozni veletek összefüggésben, akkor egész egyszerűen lerángatja magát a földre, a valóságba, és akkor saját magát ábrándítja ki abból, hogy ezt nem lehet. Ennek semmi esélye nincsen, itt nincsen lehetőség, és ő az, aki saját magát távol tartja tőled, így a mélyebb elköteleződés, vagy a mélyebb kapcsolattól, függetlenül attól, hogy ezt itt ő nagyon szeretné, hiszen ez van a gondolatai középpontjában. Na, nézzük ezt az özvegyasszonyt, hogy mit jelent itt még, mi az, amit itt lehet tudni ezzel kapcsolatosan. Egyes esetekben lehetséges, hogy te vagy az idősebb, és ennek ellenére mégis jól működhet a kémia, vagy ő benne újra és újra ilyen szenvedélyes érzéseket vagy gondolatokat ébresztesz, és most képzeljétek el, hogy ő ezt úgy éli meg, hogy szégyennel. És itt lehet, hogy ez is belejátszik itt ezekbe a gondolatokba, hogy ő például szégyelli azt, hogy ő egy idősebb személy iránt vannak ilyen szenvedélyes érzései. És ennek bizony ezt nagyon nehéz a világ előtt felvállalni, egyes esetekben. Más esetekben pedig, ha nem erről van szó, akkor arról van szó, hogy ő neki van egy olyan kép a fejében, hogy minek hogy kellene lenni, és ha ő elképzeli a kettőtök kapcsolatát, illetve ha rád gondol, akkor időnként ez bizony szembe megy azzal, amit ő itt hitrendszerben ettől a valakitől, számára fontos embertől kapott,
és akkor innentől kezdve az lesz az, ami őt visszarángatja ebbe az állapotba, hogy fölösleges úgy erre gondolni, úgysem úgy lesz. Szóval, hogy így bármelyik variációban is vagytok, mind a két esetben az a helyzet, hogy ő a saját magát beszéli le a kettőtök kapcsolatáról, függetlenül attól, hogy itt nagyon szép és jó gondolatok vannak veletek összefüggésben. Na megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek veled kapcsolatban, milyen érzései vannak, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez iránta, mit érez. Mit érez a néző iránt ez a szeretett személy? Úgy látom, hogy sok útoknál lehet az, hogy te vagy esetleg az idősebb, mert ebben az esetben ugye az érzéseknél megint az jelenik meg, hogy nagyon értékes vagy a számára, rengeteget jelentesz neki, de mégis elszomorítja itt a korkülönbség, ugyanakkor, vagy annak ellenére, hogy nagyon szeret veled lenni, nagyon szeret veled együtt lenni, és bizony itt nagyon azt érzékelem, hogy ebben az esetben az lehet, hogy jaj, mit szólnának a rokonok, a barátok, hogyha kiderülne, hogy ő ennyivel idősebb, annyival idősebb. Szóval, hogy így ez lehet a háttérben, hogy mit szólnának hozzá, ha. És akkor megnézzük még itt a szomorúságot, hogy mit takar ez az érzés benne. Hát ez azért szomorú, mert mint mondtam, hogy újra és újra előjön benne az a gondolat, amit ott érzés szinten is, amit ott az előbb is láttunk, vagy amit az előbb elmondtam, hogy esetleg ha te idősebb vagy, akkor ő nem élheti meg ezt a mély érzelmeket, mert ugye itt most meg is jelent, hogy nagyon is vannak, de ő ezt kénytelen eltitkolni, kénytelen magába zárni, mert, mint mondtam, nagyon sokszor az lehet, hogy mit szólnának hozzá. Na de megnézzük itt a özvegyasszonyt is, mert mi van akkor, hogyha nem vagy te idősebb, akkor mi a helyzet itt? Mi itt a helyzet? Amennyiben a másik eset lehetséges, tehát, hogy nem te vagy az idősebb, hanem volt neki valaki, aki egy idősebb személy, aki megmondta, hogy mi a tuti, milyen elvárások vannak egy-egy kapcsolatban. Na ezzel összefüggésben vannak benne olyan bizonytalansági tényezők, ami ott van, kitartóan nem tud egyenlőre túllépni rajta, újra és újra eszébe jut, és újra bezavar itt az ő csodás érzéseinél. Tehát amit ő érez irántad, az egy nagyon szép, nagyon-nagyon jó, de ezért javasolt az önmunka, az önismeret, mert ezek, és ilyenek mindenkiben van, kivétel nélkül mindenkiben vannak ilyen berögzülések, és ezt ki kell gyomlálni, ugyanis ez a karmánk. Mindenkinek ez a ilyen jellegű, van akinek párkapcsolattal, van akinek a testvérével, van akinek a szüleivel, van akinek mindegyikkel, vagy többel közüle is. Tehát, hogy ezeket kell kigyomlálni, ezekkel a karmával születünk, és ha nem csináljuk meg, akkor a következő inkarnációban több lesz. Ha hiszünk ebben, ennek a létezésében, ha nem. De
ha nincs is következő inkarnációnk, viszont hiszünk abban, hogy életünk végén elszámoltatás van, akkor sem úgy állhatunk ott az elszámoltatáskor, hogy bátor szívvel és azt mondva, hogy ja, hát engem nem érdekel ilyen hülyeség, és akkor erre mit szól majd az így Isten ítélőszék, szóval nagyon fontos, hogy ezekkel így szembenézünk, és ahogy én gondolom, lehet, hogy nem igaz, mert úgy mindig ezt így ésszel is átgondolom, hogy az mind lehet, hogy hülyeség, viszont, amiről eddig beszéltem, viszont, hogyha ezt követően nekem kevésbé rossz napjaim lesznek, akkor meg miért ne álljak bele. És bizony azt tudom mondani, hogy kevésbé rossz napok következnek, amikor az ember elkezdi a saját karmáját, a saját blokkjait feloldani. Láthatóan itt is erről van szó, úgyhogy majd kiderül, hogy ő mit csinál vele, és azt is, hogy ti mit csináltok, de most megnézzük, hogy egyébként a következő néhány napban, egy hétben a néző mire számíthat ettől a személytől. Itt most ez a kérdés, hogy mire számíthat a néző ettől a személytől. Mire számíthat tőle? Mire számíthatsz tőle? Hát úgy látom, hogy itt olyan, mintha a közbeavatkozás, az égiek közbeavatkozása is lenne, és ezt ne úgy direkt módon értsétek, mert a közbeavatkozás az is, hogy új sugallat jön belül, új gondolatokat olyanok fogadnak meg a fejünkbe, amire korábban nem gondoltunk, tehát az isteni közbeavatkozás ez így is megvalósul, és ilyen is lehetséges. És ez történhet nála is, és nálatok is, de minden esetre azt mutatja, itt csak jó lap jött ki. Tehát bármi is történik, biztos, hogy nagyon jó irányba indul el a kettőtök kapcsolata, nagyon is jól alakulnak a dolgok, és bizony azt azért itt hozzáteszem, hogy az, hogy jó irányba indul el a kettőtök kapcsolata, az nem mindig jelenti azt, amit te gondolsz jónak. Mivel itt egyértelműen az isteni beavatkozással van dolgunk, itt abból a szempontból, égi szempontból indulnak el jó irányba a dolgok. Tehát, hogyha például mondok egy példát, ha van egy 3-as kapcsolat, aminek azért az volt a célja, hogy a harmadik személy azért jött a kapcsolatba, hogy a középső személyt ráébressze arra, hogy ő neki milyen értékes is valójában a családja, akkor biztosan nem az lesz az égiek szempontjából a jó irány, hogy a harmadik személlyel párosítják össze. Mert nem ez az égi feladata annak a középső személynek. Ellenben, hogyha azért jön a harmadik személy az életébe, hogy kimenekítse abból a kapcsolatból, akkor pedig az isteni gondviselés az azért jön, vagy azért avatkozik bele, hogy a jelenlegi társának mondjuk hoz be egy másik kapcsolatot az életébe, és akkor ők el is mennek, és így felszabadul a középső személy. Tehát ennyire mást jelent mindenkinek az életében ez az isteni közbeavatkozás, gondviselés, és más-más módon nyilvánul meg, de egy biztos, hogy abból a szempontból, amiért születünk, abból a szempontból ez jó irányú változást jelent. A következő néhány napos időszak jó irányba fordulnak a dolgok. Lássuk azt, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. Itt most valamiért ennek nagyon nagy jelentősége van. Úgy látom, itt az özvegyasszonynak nagyon jelentősége van. Hát úgy látszik az is, hogy
olyan, mintha ez a szeretett személy reménykedne abban, hogy lesz köztetek egy olyan találkozás, ami ilyen sorszerű, ami jó lesz, ami az égiek által támogatott. És akkor még itt a lelkészre kérnék szépen rá, hogy ez mit jelent. Még akkor is, hogyha ez időnként bosszúsággal is jár, ennek a kimenetele mégis egy ilyen megújulás lesz, egy új szakasz, egy új módi. Tehát a kettőtök kapcsolatának egy másképp megélése, és mint mondtam ott az elején, tehát itt azért az isteni közbeavatkozás azért az ilyeneket is el tud érni, hogy például lehet, hogy eddig nem volt olyan beszédes, és akkor most valamiért késztetést érez arra, hogy elmondja, hogy ő mit él meg, de az is lehet, hogyha eddig bizonyos témákról nem beszélt, akkor most elkezd arról beszélni, vagy bármi, és a terészedről is nagyon fontos, hogy nagyon nyitott legyél, és nagyon odafigyelő az ő mindennapi dolgaira. Ez fontos, hogy a két embernél úgy legyen, és nagyon még itt hadd emeljem ki azt, hogy sokszor olvasom azt, hogy segíteni próbálunk, nem kell. Nem arra emlékeztetnék mindenkit, hogy amikor egy ilyen párkapcsolatral készülünk, akkor mi nem segítőszolgálatban vagyunk, akkor mi párkapcsolatra készülünk. Ott meg támogatjuk egymást, és nem segítünk a másiknak, hanem támogatjuk, és a kettő, a magyar nyelv különbséget tesz a két szó tartalmában, és itt nagyon fontos a különbség, mert a támogatás az azt jelenti, hogy ami hiányzik egy apasedes vagy egy anyasednél is, hogy mi tudjuk, a biztonságérzetünket az adja meg, hogy tudjuk, hogy van a háttérben valaki, és ha szükségünk van rá, akkor kérdezhetünk tőle. A segítség az pedig az, amikor jön valaki és bekötözi a sebünket. És a kettő az nem ugyanaz. És ezt gyakran keverjük, és ez jó lenne, hogyha kevesebb fájdalmat okozna, hogyha ezt így külön választanánk a párkapcsolatokban, mert sokszor ez okozza a nehézséget benne. Köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Figyelmetekbe ajánlom azt, hogy lehetőség van a csatornatagságokban nem csak az alapszintű, hanem a magasabb szintű, ahol havonta egy, illetve a harmadik színnél 2 ilyen kifejezetten ilyen jellegű segítéssel támogatok, hogy ezekre felhívom a figyelmet, amit egyéni konzultációkban is gyakran el szoktam mondani, azokat mondanom el majd ott is az élő közvetítések során, és azzal a szándékkal, hogy így mindenki magában el tudja ezeket, végig tudja gondolni, és akkor el tud kezdeni ezekkel az önmunkákkal foglalkozni, azért, hogy aztán amikor megérkezik az isteni segítség, akkor legalább tudjuk, hogy mihez kezdjünk vele. Köszönöm még egyszer, hogy itt vagytok, köszönöm a lájkokat, feliratkozást, a kommenteket, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!